Sziasztok! Lelkitársaknak készítünk most egy videót. Lássuk, hogy mire számíthatnak a lelkitársak a következő időszakban, illetve most hogy vannak, és hogy vannak egymással kapcsolatban, mi történik náluk éppen. Tudjátok, nálam a lelkitársak bárki lehet, barát, testvér, szülő, gyermek, rokon, ismerős, fiú, nő, lány, apa, mindenki lehet. Úgyhogy úgy válasszátok ki, hogy szerintetek ki, hogy melyik jelölő kit jelöl. Jó, tehát lássuk az ő kapcsolatuknak a jelenlegi helyzetét. Kettőt kérek a nő, és kettőt a férfi részére. Tehát először kettőt kérek a nő részére, hogy mi ez a köztük lévő kapcsolat az ő oldaláról, hogyan van. És hogyan van a férfi oldaláról ez a kapcsolat. Hát a női oldalról úgy tűnik, hogy ő egy nagyon stabilan áll ehhez a kapcsolathoz. Úgy gondolja, hogy ez egy teljesen jól működő, vagy legalábbis az ő igényeinek teljesen megfelelően működő kapcsolat. Ami ráadásul olyan, minthogyha tele lenne sok pozitívummal, de mit tudhatunk meg itt az állandóságról? Arra kérnék még plusz információt. Mi az, amit az állandóságról megtudhatunk? És a hűségre is kérnek szépen. Hát ugye az állandóságra, amit kaptunk lapokat, az alapján azok csak azt erősítették meg, amit az előbb mondtam, tehát, hogy az ő reményeinek, vagy az ő elvárásainak, igényeinek teljesen megfelelő módon alakul ez a kapcsolat. A másikra, de a hűségre, ami kijött, ott viszont azt mutatja, hogy azért nem teljesen hibátlan ez a kapcsolat, vagy nem teljesen megvalósult, de úgy látszik, hogy a női fél ezzel a jelenlegi szituációval kvázi elégedett, függetlenül attól, hogy vannak körülmények, amelyek akadályozzák ennek a kapcsolatnak a mélyebb megélését, de ő mégis úgy érzi, hogy jól van ez így ebben a pillanatban, vagy ebben a szituációban. Elképzelhető, hogy azért, mert ő most az ő saját életét próbálja rendbe tenni, vagy az ő saját lelki világát próbálja rendbe tenni kívül-belül. Tehát, hogy ahhoz a feladathoz, amit éppen most végez, ahhoz ez a szituáció, ez pont jól, pont megfelelő neki. A férfi részéről viszont azt mutatják a lapok, hogy olyan, minthogyha ő benne valami betegséget szüntetne meg ez a kapcsolódás. Rákérdezek, hogy mi ez a betegségét, hogy mi az, amit ő megszüntet ez a kapcsolat most. És a tolvajra is rákérdezek.
olyan, mintha ez a kapcsolat a férfinél rávilágítana arra, hogy milyen beteges, már úgy értve beteges, hogy nem ideálisan működő kapcsolati mintája volt neki. Tehát, hogy amit ő eddig úgy gondolta, hogy az egy jól működő kapcsolat, az most porba hult ezzel a kapcsolatnak a megismerésével, ennek a jellemzőivel találkozva, ő egy egészen másfajta kapcsolódást ismert meg, és amit eddig úgy gondolta, hogy úgy kell működni egy kapcsolatnak, ebből egy rájött, hogy az nem biztos, hogy igaz volt. Vagyis nem biztos, hogy az az igaz. Tehát ezt az illúzióját, na ez most eszembe jutott, ezt az illúzióját szüntette meg, amiben ahogyan eddig egy kapcsolatra gondolt, ahogy eddig egy kapcsolatra tekintett. És ez a kapcsolat erre mutat rá neki jelenleg. De akkor megnézzük, hogy ők hogyan gondolkodnak egymásról, ezek a lelkitársak. Mit mutatnak a lelkitársak egymásról való gondolatairól, alapok, lássuk. Kettőt kérek a nő, és 2 a férfi részéről, tehát 2 kérek, hogy gondol a nő, jelölt személy a férfira ebben a kapcsolatban, ebben a lelkitársi kapcsolatban, hogy gondol rá, hogyan gondol rá, és a férfi hogyan gondol a nőre. A nő részéről, ami kijött, az nagyon érdekes, mert az jött közben, ahogy ezt kiraktam, olyan, mint hogyha az ő gondolataiban az volna a férfival kapcsolatosan, hogy olyan akadályok és környezeti különbségek vannak közöttük, amikről eddig a nőt megtestesítő személy, tehát ő ilyenre nem is gondolt. Tehát, hogy az ő ábrányaiban, és akkor itt megint azt mondom, hogy az ő korábbi gondolataiban, vagy korábbi világában ő ilyen típusú akadályt, ilyen típusú ellenségeskedést mondjuk, vagy ilyen hát nem is akadálynak nevezném, hanem nem tudom. Szóval olyan problémát, amit ez a kapcsolat neki megmutatott, arra ő eddig nem is gondolt volna. Mindjárt rákérdezek erre az ellenségre, hogy mit jelent itt ez az ellenség. És az utazás mit jelent? Hát itt az akadályokkal kapcsolatosan jött még az, hogy a kommunikációjukban is megnyilvánult olyan szintű kapcsolódás, olyan szintű intimitás, amiben ő korábban reménykedett, de nem tapasztalta meg. Illetve az utazásra pedig kijött így a ház és a találkozás, tehát, hogy azt gondolja, hogy ez a fajta stabilitás, amit így a másik mellett így megtapasztalt, az is itt a kevés találkozás ellenére is, ez egy
egy teljesen újszerű élmény neki. Mindenképpen, hogy ez egy váratlan új ismeretet mutat neki. A férfi esetében viszont ő egy váratlan testi vágyakozást ismert meg a nő által, tehát gondolataiban neki ezt foglalja le a gondolatait, hogy olyan testi vágyat érez a másik iránt, ami őt is teljesen meglepi és lenyűgözi. De mit kell kérdezünk még, mit jelent itt a vágy? Mit tudhatunk meg erről? Mi az a vágy? És a váratlan örömre is kérék. Itt a vággyal kapcsolatosan jött nekem az, hogy félelmetesnek érzi azt, hogy milyen mélyen vonzódik testileg, milyen mélyen vonzódik ezután a női párja után. És az is sokat foglalkoztatja, hogy egy válás, ami lehetséges, hogy az ő életében van, vagy a kettejük elválása, vagy a nőnek a válása, az milyen bizonytalan is tud lenni, főleg ennek a tükrében, hogy ez a vágy benne ilyen erős. Tehát vagy lehet, hogy pont ezért merül fenn benne ez a vállás gondolata is, hogy ez a testi vágy benne ezután a nő iránt olyan erős, ha például nem vele él, akkor lehetséges, hogy ez az, ami őt hát nagyon elgondolkodtatja itt a nővel kapcsolatosan. Megkérdezzük, hogy mit érez iránta a férfi, és mit érez iránta a nő a férfi iránt. Ismét kettőt kérünk. Nagyon érdekes, a nő ebben az esetben az életkörülményeihez képest egy nagyon stabil gondolati szinten éli meg ezt a kapcsolatot, a férfi pedig a gondolataiban egy nagyon vágyakkal teli módon, de megnézzük, hogy érzelmeikben hogy viszonyulnak egymáshoz. Tehát a nő érzelmeit a férfi iránt kérjük itt ebben a kapcsolatban. És a férfinak is az érzelmeit a nővel kapcsolatban. Hát a nő részéről kijött, hogy ő nagyon magányosnak érzi magát, feltételezem, de így a férfival kapcsolatban, vagy pedig, ha van a férfinak egy meglévő társa, akkor azt érzi, hogy annak nagyon erős a befolyása. De akkor most rákérdezünk arra, hogy mit tudhatunk meg az özvegyasszonyról. Az özvegyasszonyról. És a pénzről. Azt hiszem, hogy az utóbbira. Tehát, ahol az van, hogy a férfinak van családja vagy társa jelenleg, akkor az nagy befolyást gyakorol a férfira, és ezt érzésként van meg benne, mint negatív érzés. Tehát úgy értem ezt, hogy a nő ezt
fájó dologként éli meg. A férfi esetében viszont a nővel kapcsolatosan itt két verzió van itt is, ahogy az előbb mondtam, tehát ha van neki saját kapcsolata, amiről a nő is érez, akkor azt érzi, hogy az a kapcsolat nem túl jól működik, sőt, elég sok probléma van benne. Amennyiben nem erről van szó, hanem erről a kapcsolatról, vagy ezzel a kapcsolattal vannak érzései, akkor viszont az, hogy amit az előbb, hogy nagyon befolyásolják azok a testi vágyai ez iránt, a nő iránt, és ezt ő egy ilyen beteges kötődésnek érzi. Tehát, hogy úgy érzi, hogy az nem normális már az, ahogy a nő vágyakozik ezután a nő után, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg akkor itt a házasságról. Mi az, amit erről bővebben tudhatunk. És a betegségről. Hát itt megint az utóbbira érzek utalást, tehát az előbb a nőnél arra, hogy ott a másik kapcsolattal szemben vannak ellenérzései, itt pedig a férfi részéről azt érzékelem, hogy ezzel a kapcsolattal vannak olyan érzései, hogy szereti, hogyha ez a kapcsolat felszínesen is és mélyen is érzelmeket vált ki benne, viszont ezt már túlzónak tartja, illetve azt a vágyakozást is, amit érez. És pedig nem sok találkozás van közöttük. Ezt nagyon érdekes, hogy itt most valamennyire összhangban is vannak ezek a lapok, hiszen hogyha a nőnél is azt nézem, hogy a kettejük kapcsolatáról van szó, akkor pedig ott is ezt lehet érezni, hogy a magányosságot leszámítva azért elég kitartó érzések vannak benne is. Jó, hát vajon változik-e bennük? Változik-e ebben a kapcsolatban valami a következő 1-2 hétben? Lesz-e közeledés egymás felé? Mert azt látjuk, hogy nem nagyon vannak együtt, illetve a nő részéről még nem jött ki olyan nagyon szerelem, őnála csak az jött ki, hogy ő neki az így megfelel a kapcsolat jelenlegi állapota, lesz-e ebből elmozdulás, vajon? Lássuk a következő 1-2 hétben, hogyan alakul ennek a lelkitársi kapcsolatnak a helyzete, a státusza, kettőt kérek a nő részéről, hogyan alakul ennek a kapcsolatnak a helyzete a következő 1-2 hétben, és a férfi részéről is szeretném megtudni, hogy hogyan alakul. Hát ez érdekes, a nő úgy gondolja, vagy a nő részéről úgy érzi, hogy jól alakulnak a dolgok, a sors is beleavatkozik, a férfi viszont nála jelenik meg az, hogy kevés lesz az örvendezés, kevés lesz a pozitivitása ennek a kapcsolatnak, tehát nála egy hiány fog mutatkozni, de akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt a szerencse a nő részéről. A szerencse mit jelent? Mit jelent a nő részéről ez a szerencse? Hová?
és azt látom, hogy ő függetlenül attól, hogy találkozás összejön-e vagy sem, közöttük ő kitartóan megmarad ebben az állapotban, hogy ő neki ez a kapcsolat, ez így most pont jó. Nagyon érdekes. Tehát ő most valami egészen mással van elfoglalva, nem erre a kapcsolatra fókuszál, benne van a kapcsolatban energia szinten mindenképpen, érzelmileg is valamilyen szinten, de ő nem éli meg olyan tragikusan azokat a hiányosságokat, amit a férfinál látunk, mint ahogyan a férfi. És akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a férfi részéről ez a kevés pénz. Miért érzi ő azt, hogy itten nem jó a dolgok? Miért van nála ez itt? Miért így nyilvánul meg? Mi az, ami miatt ő így látja ezt a kapcsolatot? És az örvendezésre is kérek. Hát a férfinál meg őnála azok nem változnak, tehát hogy a benne lévő kételyek, hiányérzet, veszteségérzet, semmi nem jó érzése, ez továbbra is megmarad, és ezen ő rengeteget fog gondolkodni. Nem látom, hogy változtatna rajta, illetve lehetséges az is, hogy az is elbizonytalanítja, és félelmet is kelt benne, hogy a nő például így viszonyul ehhez az egészhez, hogy ő neki ez is megfelel. És lehet, hogy például a férfi azt szokta meg, hogy nyomulnak a nők, és akkor ez a nő meg nem nyomul, mert ő el van foglalva azzal, amivel, ki tudja mivel, amitől ő elégedett így a dolgokkal, többnyire, és akkor ez a férfinál bosszúságot okoz, hiányt, akadályt a kommunikációjában. Szóval összességében úgy látom, hogy a nő részéről megmarad ez a kapcsolat, ahogy most van, a férfi részéről meg megmarad az hogy nekem semmi nem jön össze dolog, érzés, amit így a pillanatnyilag is érez, illetve ahogy a kapcsolatuk jelenleg is áll, ez későbbiekben is úgy tűnik így fog alakulni. Azért én mindenkinek, aki ilyen kapcsolatban van, azt kívánom, hogy bármelyik fél is, hogy találja meg a belső békéjét, és hozzátok ki mindenből a maximumot, amit lehet, maximum jót. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnézitek a videót, köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok, ha megírjátok, hogy mit gondoltok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!